Sziasztok! Szóval ez van, hogy talán már láttátok az Instánkon, hogy jött egy nagy rakat Oakley mostanában hozzá, és arra gondoltam, hogy tökre nem is ismert igazából sokszor, hogy milyen jó női kereteik vannak, és általában, amikor azt mondom nektek, hogy Oakley, akkor erre gondoltok, vagy valami ilyesmire, és előszeretettel hívjátok hegesztő szemüvegnek, úgyhogy miért nem mutatnék párat, ami csajosabb darab. Bocsi, kicsit habénázok, mert saját szemüveg nélkül fogom csinálni, és semmit nem látok nélküle, de tegyünk egy kísérletet. Az első, amit megmutatnék, az a Halifax névre hallgat. Ezt azért válogattuk be készletre, mert szerintem egészen elképesztően különleges, vagy damiros, és ugyanakkor ilyen éves. Aztán, hogy maradjunk az ilyesmi színvilágnál és a fémeknél, van egy ilyen kis sokszögleti darabunk, ez egy kimondottan kis méret. Ennek a nevét meg se kísérelem kiejteni, mert valami nagyon furi, de ott lesz majd a videó leírásában. Aztán szintén kisebb vonalon maradva, de átmenve a kerekebb vizekre, van ez a nagyon jó pofa, Inner Foil néven hallgató cucc, amit damiros, kerek, de igazából van benne egy kis szöglet is. Utána a személyes kedvencem, ami nekem atomnemája volt, de szerintem őrületesen vagány, a Moonshot. Amúgy szerintem ez full unisex, nem kimondottan női. Talán látjátok, hogy itt van Damil benne, ami megvontja a kerekséget. Ez is egy kisebb méret, és nagyon-nagyon kényelmes. Ez amúgy titánium, meg a kimondhatatlan nevű kis bronz is ez volt. Aztán még egy Damilos, ami gyönyörű szép ilyen kék talán a színe a fémkeretnek, ez nem titán. És szerintem egy tök jó univerzális darab. Na, ennyi volt a fém, amúgy van még, de nem akarok túl hosszú videót. Mutatok pár műanyagot is. Az első, ami most jött, és BMNG Fantázia néven fut. Ebből amúgy várunk egy másik színbe is, ami teknőc színű lesz, de addig is megmutatom ezt az áttetszőt. Szóval ebben megvan az áttetszőség, amiért jött a hegesztő szemüveg kifejezés, és szerintem azért így már tök más. Aztán, hogyha már azt mondjuk, hogy műanyagok és áttetszőek, akkor miért ne legyen benne szín? Itt van az Admission névre hallgató. Ez amúgy egy csomó más színben is van, normál esetben, ez most egy limitált szín, amit jáldezöldnek hívnak, és szerintem tök poén. Főleg vörös vagy szőke hajjal is marha jól mutathat. És a végére hagytam egyet, ami nekem színvilágban nagyon-nagyon tetszik, Lead Line-nak hívják. Így néz ki. És remélem visszaadja a videó, hogy nagyon-nagyon szép kis részletei vannak, mintás a szára, és ez is szintén nagyon könnyű. Ezt el tudom képzelni akár dioptriás napszemeknek is például. Most arra ennyi, hogyha bármelyik megtetszettek, hogy gyertek be és nézzétek meg élőben, vagy kérjetek fotókat tőlünk. Sziasztok!